Szeretném megköszönni mindazoknak, akik úgy vélték, hogy érdemes vagyok erre kitüntető címre. Köszönöm szépen a város vezetésének és a polgármester úrnak is, akik szintén így vélték. Ez nekem nagyon nagy segítséget és előrelépést jelent a továbbiakban. Nagy boldogság ez az elismerés számomra. A Szelíd Ráktérítő Klub az országos hálózat részeként működik 27 éve városunkban. Én 25 éve vezetem ezt a klubot. Magamról annyit, hogy 1977-ben kezdtem el dolgozni a Tolna vármegyei Balassa János Kórházban szülésznőként, később felsőfokú szülésznő, majd onkológiai szakápolói képesítést szereztem. Az onkológiai munkám során feladatom volt a daganatos betegeknek a gondozása, így nap mint nap találkoztam a betegekkel. Akkoriban azért került rám ez a sor a klubvezetés választására, amelyet Kovács Pálnétól kaptam meg, aki érintett volt a betegségben. Nehezen fogadtam ezt a feladatot, mert akkoriban nagy küzdelemmel voltunk édesanyám révén pont ezzel a betegséggel. Sajnos a csatát elvesztettük. Nehéz feladatnak tűnt, de vállaltam ezt a munkát, mert úgy éreztem, hogy nekem ezt csinálnom kell. Meghittel és alázattal végzem a mai napig is. A Szelíd Ráktérítő Klub 46 fővel működik, jelenlegi létszámunk 46 fő. Azért is fogadtam el ezt a munkát, mert mindannyian nők vagyunk, és fontosak vagyunk, a család mozgatórugói vagyunk. Meghittel és meggyőződéssel hirdetjük, hogy az emlőbetegségből meg lehet gyógyulni, és krónikus esetben is teljes értékű munkát lehet végezni. Számos társklubbal jó kapcsolatot ápolunk, és a város különböző klubjaival szintén. Az életet szebbé tenni önmagunk iránti kötelességünk, még az is boldog, akinek ez részben sikerül. Hinni kell a betegség meggyógyulásával, és az élet szép lesz.